Életünk egy utazás kezdet és vég között. Igyekszünk méltó módon élni, a világ rejtett zugában valahol mind. Hajszolunk vágyakat, álmokat, keressük az élet igazságát. Szerettem, nevettem és sírtam. Volt, hogy bőségben, volt, hogy nélkülözésben éltem, és most, hogy a könnyek felszáradtak, most mindezt olyan lenyűgözőnek találom, érezni a boldogságot, a csalódást. Az élet igazán értékes pillanatai felbecsülhetetlenek. A nyári éjszakák illata, a tél hidegének frissítő érzete, az ölelések, a szomorúság keserű érzete, a megbocsátás meghittsége, a családi légkör biztonsága, az ízek, a szerelmek. Ezért érdemes élni és elbúcsúzni méltóképpen egy élettől.